Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit, igen, még mindig itt van velünk a bácsi a faluból. Csabibá. Jól van, Csabibá? Jó. Nem tetszik fázni? Hát kicsit a térdeim. Kicsit a térdjeim. Egy autó van mögöttünk, ahogy láthatjátok, ez pedig egy M3 Touring, ami most már egy faceliftes, egy újabb változat, majd a fiúk be fogják mutatni, és azért merjük egyedül küldeni, mert amikor legutóbb itt volt egy ilyen M3 Touring, akkor ha jól emlékszem, az egyik legjobb BMW abszolút időt ment, és úgy minden szinten is nagyon fájdalmasan jó időt autózott. Mész valahova? Nem. Most jutott eszembe, hogy van egy BMW sapka nálam. Identitást vált Csabánk, mi pedig elmegyünk gyorsan egy pici reklámral, és már is kezdünk. De jó! Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A modellautóbázis. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Most, hogy visszatértünk és BMW sapkád van már, ugye? Mesélj egy kicsit arról, hogy mit kell tudni a nézőknek, mennyiben új az M3 Touring ahhoz képest, amiben mentünk. Alapvetően abban új, hogy tavaly volt egy modell frissítés, az látszik az első lámpáján, hogy ez már a modell frissítésen átesett verzió. Itt emelkedett egy picit a teljesítmény, itt már 530 lóerő van, és nem csak 510. Eddig úgy, nem eddig befulladtál már a kanyarba, csak eddig igen. Azon kívül egyébként hasonló, ugye a nyomaték nem változott, az továbbra is 650 Nm, továbbra is a MX-Drive összkerékhajtás, továbbra is szerintem az egyik legjobb autó, ami ma kapható. Ami még érdekesség lesz, hogy a tulaj sportgumit szeretett volna rá, és kapott is. Ez azt jelenti, hogy Cup 2 szemiszli gumival érkezett az autó. Tök aranyos volt, már még mesélt a kamerán kívül, mondta, hogy hát, ha már ez jött, akkor... Igen, úgyhogy gyakorlatilag szemiszlikkes az autó. Hogy megriasszalak benneteket, miközben Jánosnak átdobom a labdát, a harmadik BMW idő, és mindössze egyetlen tizeddel van lemaradva az M5 Competitionről, ami a legjobb BMW időnk volt, ez 45.357, és a korábbi M3 Touring az 45.439-et tudott. Mondjuk most az nagyon gyorsan körbeér. Nyilván a jelenlegi tapadási viszonyok nem a legjobbak. Azt, hogy lassan a szöveges gumi kéne, tehát hogy... Hát 13 fok még van, most mit idegeskedünk? A pályából nem tudom mennyi van már, de... Az még mindig 19. 19,6. Na, az nem romlott. Hát ez fantasztikus. Azért elolvad-e? Mit vársz, János, ez a 20 lóerő emelkedés, ez bármit számíthat? Szerintem az ebédet várja. Hogyan ide? Ne, az, hogy megint... Mekkora a károd? Hát ugyanaz ide. Megint jó élmény lesz vele menni. Ugye ilyennel mentünk meg a... Sokat emlegetett, most már lassan másfél éve volt BMW rendezvényen. Ott Csabi mindig M3 CS-sel driftelt előttem, de én meg váltogattam, és volt, hogy touringgal mentem mögötte. Tök jó szerintem, mikor a nagy bódé keresztbe csúszik 180, azért az úgy vicces tud lenni. Lehet, hogy hátsó kerékre kapcsolom eleve, hogy ne legyen nagy... legyen egy kis hőmérséklet. Igen. Játszátok le, ússzuk meg az esőt, és akkor nyomjuk a köröket. Ússzunk? Te döntesz. Mert ő. A BMW M3 Touringot már reméljük a nézők közül senkinek nem kell bemutatni, hiszen a modell már többször járt nálunk, és igen, egyedi különleges köridőkre volt képes mind a Kakucsringen és a Balatonparkon is. A mostani tesztben az a különleges, hogy a 3-as sorozat átesett egy kisebb modell frissítésen, így az M3-as 510 lóerő helyett már 530 lóerős teljesítményre képes. Természetesen a technika nem változott, a 3 literes turbós benzines erőforrás ugyanúgy mind a 4 kereket hajtja, de igény esetén lehet akár csak hátsó kerekes is. Sőt, az összkerékből is kétféle beállítás használható. Emellé még egyenként lehet állítani az autó futóművét, motor karakterisztikáját, a 8 fokozatú automataváltó gyorsaságát, de még a kipufogó hangot is. A mostani autómban vonzó tényező volt, hogy friss, ropogós Michelin Cup 2 semi-slick kabroncsokkal hozzák, így a cél egyértelműen a legjobb kombiidő. A fék már egyébként egész jónak tűnik.
felnyomja a jóistent is. Felkapcsolja a mi az mást. Kíváncsi vagyok, hogy a villanyautó 82-es gyorsulásához képest mondjuk egy ilyen majd mit fog tudni. Nem sok többet. Hasonlót, nem? Az azért a katapult. 83. Nem olyan eszeveszett a hangja. Nem emlékeztem, hogy... Nem ilyen talakodó hangja. Nincs talakodó? Egész kis csöndes. Hát ha akartak hagyni az Akrapovicsnak is lehetőséget a bizonyításra. Azért nagyon jól mozog, rohadjon meg. Az a baj, még mindig egy kicsit tortolós. Igen. Próbál nagyon kultúráltan menni. 111 az eddigi forgatási nap leggyorsabb átmenete. Bele kellett libbentenie, meg egy kicsit meg is kellett baloznia, tehát még az átmenetnél is megtologatja az orrát. Azt érzem egyébként, hogy nem a hátuljával szemben, hanem inkább az elejével. Azért nagyon hideg van neki a színszám. Oda kihúzott, igen. Most meglátjuk, hogy milyen a tapadás. Az első kör ideje 45,358. 1 mínusz még. 1 perc 25,919. Egyetlen ezreddel második BMW idő. Az M5 Competition az 357. A büdös életbe. Jézus! Úgy, hogy minden hideg van, nem jó a talaj. Atya úristen! És konkrétan az alaplistában is az M5 Competition meg a CS között van. Egyetlen ezreddel vagy lassabb, mint az M5 Competition, a leggyorsabb BMW idő. Menjek még egyet? De a CS-t már megverted. Jó, de még mindig van, mert még mindig nagyon nem vagyok elégedett a tapadással. Látogatószámlálás, látogató analitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal Az Xperiontól. De nagyon kis biztonsági kör volt, azt néztem, hogy olyan tisztelettudó. Hát nem, most ennyi, pedig azért mentem bemelegítő köröket is, de még mindig nem az igazi. És jelzem, 2 körön meg a leggyorsabb BMW idő, 25.919, mert ott a másik Touring a leggyorsabb 26.173-mal, tehát ott már 2 tizeddel gyorsabb vagy magadnál, meg a CS-nél, meg az M5 Competition-nél is, mert azok ott 1 tizeden belül voltak. Bitang jó autó. Menjél, hogy ne hűljön, de hát ez kegyetlen. Úristen! Bitang jó autó, és még így, hogy még mindig nem jó a tapadás. Menjél egy melegítőt legalább, hogy érezd. Jó. Mindenképpen, hát úgy is kell a telemetria miatt is. Mehetsz 2-t is, Jani, ahogy érzed? Persze. Szóval, hogy ennek a guminak több kell, hogy megmelegedjen ilyen hidegbe. És most is még csúszkáltam nagyon. Figyelj, az autó elképesztő erős, tehát ez akkor 530, amikor... Igen. De akkor nem lehet mégse szídni a tapadást. Mert nem tudnál de nem tudod leadni az erőt. Hát de nem tudnál ilyen időt menni, hogyha lenne a körülmény. Jó, de nem tudom, akkor is még hiányérzetem van, de hogy így kombi létére, hogy átlépeget mindenen, és figyelj, sikánból kijövetbe még ellen kell kormányozni a jobbosba is, mert a rázóról annyira egy picit arrébb dobja, de iszonyat jó. Egyszerűen iszonyat jó. Hát ez ilyen olyan szinten meghökkentő idő. Ez az M3 kombi, ez egy fergetegesen jó autó még mindig. Ha valaki esetleg nem látta volna, volt egy garázs 600 vagy 1000 vagy hányadik adás? 1000. Ezredik garázsadás, és ott az M3 Touringot méltattam, ez csak megerősítést nyert újra bennem. Csak egy baj van ezeket ott, hogy
használtam ilyet közúton, elég sokat jártam ilyennel, és remélem még fogok is, de a hétköznapi gurulásban érzed, hogy nagyon jó autó, és érzed, hogy bármit, bármennyivel, bárhogy, de hogy a közúti forgalomban annyira gyors, és ezeket a képességeit, amit itt megvillant azonnal, ezt egyszerűen nem tudod kihasználni, vagy egyszerűen nem tudod értékelni sem, mert nincs rá lehetőség egyszerűen. Utcai autóban van egy Tesla S-Plaid előtte, és ezen kívül ugye egy BMW, egy Merci és csak Porsche. Igen. Tehát abban is kegyetlen, abszolút 10. utcai autóidő. Hát azért így a 800-900 között az egy egész jónak tűnik. Igen. Neked 83 volt a rajtod, neki 82. Bízom benne, hogy kicsit jobb a tapadása, mert én azzal küzdöttem nagyon. Meg a Drive Logic-kal is, hogy most a 2-es vagy a 3-as állásban legyen, mert a 3-as jó a versenypályán igazándiból, de itt ezek a szűk helyeken, hogy pont a tapadással küzdöttem, az egy picit túl agresszív volt. Ez ilyen hajtásbeállítás. Az a váltó. Ja. Hajtásban sima 4VD, az a leggyorsabb. Neked 111 volt, és egy picit bele is lippentettél. Ez a mai forgatási nap leggyorsabb átmenet, ez a 115. Lehet, hogy akkor már jobb lesz a tapadás, varázs. Kíváncsi vagyok. Azért mondom, hogy ebben még bőven van. Egyszerűen, ha kicsit elkezd Azt néztem a körödön, hogy olyan én biztonságinak mondtam volna, hogy nem volt. Izget mozgott, nem tudtam többet. Amikor elkezdtük a melegítést Eduval, akkor jéghideg volt a gumi. Tehát 15 fokos volt. Ez a semi-slick, ennek is legalább egy 40 fok kell, hogy valami tapadása legyen. Az első kör ideje 45,670, az összidő 1 perc 26,327. De jó, hogy hoztál meleget. Ugye? Lefekszem bele aludni. Hát mit fog hozzászólni Szilvi? Szilvi? Hát ha Janival lefekszel aludni. Én meg a Szilvin csodálkoztam. Mindenki megakadt valamit. Jánosom, 3/10-del voltál lassabb egy körön, még az is kegyetlen jó idő lett volna. 2 körön 4/10, egy körön 3/10 a különbség. Milyen volt, mert nagyon tetszett a kör, neked is azt mondom, hogy jól nézett ki. Igen. Milyen volt az élmény? Nekem ortolós továbbra, és furcsa volt, sokat kellett várni az elejére. Próbáltam észre kigyorsítani, hogy ne csúszkáljon annyit, az sikerült is, de itt is ugye előttetek, mind a kétszer bele kell többítenem, hogy beforduljon az elejére. Tehát, hogy furcsa, hogy lehet, hogy kicsit túl nagy nyomás elől, azt néztem most, hogy 2/10-del magasabb, mint hátul. Tehát valahogy nekem úgy nem működött annyira jól, de hát ettől függetlenül még zseniális az autó. Tehát hogy az, hogy végre egy autó most a mai forgatáson, amikor úgy fékezek be oda, ahova akarok. Igen. Tehát, hogy fog a fék, azt csinálja, stb. Tényleg az a furcsa, hogy mikor lelépsz a fékről, akkor kanyar közben volt egy picit ortolós, és ez meglepő volt nekem. Az átmeneti sebességet például 115 volt az a mai forgatási napnak a legnagyobb tempója, és 4-jel is gyorsabb, mint a Csabi, tehát ezek is mutatják, hogy ez egy kegyetlen komoly a kocsi. Igen. Tehát, hogy amúgy lehet benne bízni, csak tényleg ilyen Top speed az biztos, hogy 140 fölött. Igen, Keresem, főnök. Már is mondok mindent. Nagyon kemény. Kérlek szépen. 139 volt az első köröd, és 140 volt a második köröd. 1.37 és 1.25 a corner. Viszont a gyorsulás most először az első autónál túl az egyen, tehát 1.13 G-ben a gyorsulásod, és a fékezés az 1.20 meg 1.15. Tehát, hogy azért nagyon markánsan más eredmények, mint eddig bármilyen autónál a élet folyamán. Úgyhogy ez nagyon durva. A második BMW idő 95 darab BMW-ből, és egyetlen ezreddel. Egy ezreddel. Igen.
és az abszolút 10. és az abszolút 10. utcai autóidő. Szerintem, ha lenne egy kis hőmérsékletet, ez simán. Ez nagyon durva. Ez egyébként a Touring, az M3 Touring múltkor is szájtátós volt. Igen, ez továbbra is azt hozza szerintem. Elképesztő erős, nagyon jó vezetni. Kegyetlen. Ezek voltunk mára, egyről nem tudunk szóhoz jutni, de jövő héten is természetesen lesz laptiming, akkor is tartsatok majd velünk, addig is Insta, Facebook, YouTube, jövő héten pedig jövünk vissza újra és találkozunk. Sziasztok! A következő adásban egy nagyon izgalmas autó lesz itt velünk, volt már Alpine 110, de R még sosem. Hogy ez mennyiben más, mint egy S, és vajon mennyivel tud jobb időt menni, az kiderül a következő műsorból, tartsatok velünk! Modell és hobbi, a Modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a laptiming adásokról sem.